És hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit ebben a videómban. Ma csak arról szeretnélek titeket tájékoztatni, hogy mi várható a csatornának közeljövőben. Ugyan régen volt videó, igen, ezt aláírom, 1 hónapos kiadás után újra feltettem egy videót, aminek a címe az új kellékek. Hát az a videó nem olyan minőségi, mint amit a csatornán megszokhattatok az előző 5 videómból. És akkor térjünk rá a minőségre. Ugye ezzel az Nvidia Shadow Play-jel, az Nvidia-nak a videófelvő programjával, rögzítő programjával annyi bajom van, hogy ugye a YouTube azt ígérik a programban, hogy 1080p-s videót tud felvenni, de hogy ez a YouTube-on nem látszik meg. A YouTube azt írja ki azért, hogy 1080p, ezt aláírom, de hogyha megnéztek mondjuk egy másik videót, nem az én csatornámon, ami szintén 1080p, akkor észlelhető a különbség, hogy az enyém az pixelsebb, homályosabb, és a hang is iszonyú rossz. Nagyon rosszul veszi a hangot ez a program, és ezért újra raktam a Fraps-et, megnéztem a cségolás, egy kicsit lejjebb álltam a grafikát, és nem fut minden szar, akkor talán még tűrhetően videózza a Fraps, az Nvidia a Shadow Play-jel szemben nagyon jó hangot vesz, még a Shadow Play nem. Nagyon jó képet, amíg a Shadow Play nem nagyon. És hát be kell lássam, hogy akkor a Frapsnél maradok. De olyan játékokra, mint mondjuk nem is tudom, ilyen jobb játékokra azért lehet, hogy Shadow Play-t használnám. De ez majd még csak ez majd a jövő zenéje. És akkor mosti a állványon van a kamera, és ma még várható valószínűleg egy room tour videó. Igen, jól hallottátok, egy room tour videó. Láthatjátok az én kis szobámat, műhelyemet, és akkor a legközelebbi videóban találkozunk. Én Ábi voltam, sziasztok!